Köszönöm szépen. Köszönöm újra a meghívást, illetve a lehetőséget. Nagyon-nagyon sok ismerős arcot látok, és nekik külön köszönöm, hogy megtiszteltek bizalmukkal, és újra eljöttek, és meghallgatják a végül is együtt gondolkodást, nem is nevezném inkább előadásnak. Azok, akik pedig nem hallottak még, vagy akikkel még nem találkoztam, nekik meg köszönöm a bátorságukat, hogy eljöttek, és meghallgatják azt, amiről beszélni szeretnék. Étrendről lesz szó, illetve diétákról. Általánosságban is, illetve specifikus módon is, ha van rá mód, akkor szeretnék kételyeket eloszlatni, illetve szeretnék egy olyan útmutatást adni az előadással, hogy mindenkinek legyen a fejében egy határozott elképzelés, hogy egy étrenddel, egy étrendi változtatással, diétával mit lehet elérni, illetve mik lesznek a jó diétának az ismérvei, és mit lehet egy diétától várni. Talán kezdjük ott, hogy a diéta és az étrendi tanácsadás az olyan, mint a foci és a politika, ami azt jelenti, hogy mindenki azt hiszi, hogy ért hozzá, vagy egy kicsit ért hozzá, de ez hírül sincs így. Mindannyian tudják, hogy több százféle étrend létezik. Én két forrást használtam föl, az egyik 94 féle étrendet sorolt föl, a másik pedig 108 félét. Nem az olvasás vagy az olvashatóság vége, csak elrettentésül, hogy az egyik 107-es, 108-as forrásnak a listája itt található, illetve a másik forrás egy picit részletesebben és tematikusabban sorolta föl a vegetáriánus, félig vegetáriánus, testsúlycsökkentés célzó diétákat, egyéb más diétákat, detoxikáló vagy méregtelenítő diétákat, hit alapú diétákat, amiben a vallási hovatartozás által indított diéták tartoznak, orvosi céllal előírt diétákat is találunk, amire fölhívnám a figyelmet, és erről az előadásban is szó lesz, hogy a vastagbéldaganatosoknak van egy külön diétája. Magyarországon tisztelet a kivételnek, azért egy általános hozzáállás, legalábbis én a rendelőben ezzel találkozom, hogy mondjuk daganatos betegségben szenvedő páciens jön átbeszélni a leleteket, egyéb kiegészítő lehetőségek után kutatva, és akkor megkérdezem, hogy kapott-e valamilyen diétás tanácsot, akkor az a válasz rá, hogy nem. Mert a doktor azt mondta, hogy bármit lehet enni, amihez van kedvem. Azért ez nem teljesen így lesz, illetve van egy nagy csoport az egyéb diéták címszó alatt, ahol ez gyakorlatilag egy listaszerű felsorolás, ennyiféle diéta létezik. Nézzük azt, hogy mi lehet egy hibás étrendnek vagy diétának a következménye. Ugye kívánatos az lenne, hogy mindenki az alkatának megfelelő vegyes étrenden legyen, és itt az alkatnak lesz egy kiemelkedő szerepe. Ugye alkat alatt érthetjük a kor, nem szerinti besorolást, genetikai hajlamot vagy genetikai öröklöttséget, a munka végzés jellegét, éghajlatot, környezetet. Ugye amiről mindannyian tudunk, de mégis valahogy a hétköznapokban ez el szokott sikadni, hogy a kor szerinti étrend, vagy a korunk meghatározza azt, hogy milyen étrendet kell követni, ugyanis egy csecsemő és egy posztmenopauzában lévő hölgynek az étrendje jelentősen eltér egymástól. Ugye ez evidens. Ez is evidens, ugyanakkor mégis a testsúlygyarapodás hátterében benne van az, hogy nagyon gyakran egy irodista olyan étrenden van, mint hogyha szántóvető embernek a munkáját végezni, és csodálkozunk azon, hogy egyre inkább a vízszintes méretek kezdenek el dominálni a függőleges helyett. Az éghajlat és a környezet befolyásolja az étrendünket, erről is többször lesz szó, az eszkimókat én nagyon szeretem emlegetni, majd Einsteinnek egy mondata kapcsán is elő fognak kerülni, nekik teljesen más éghajlati adottságaik vannak, ezért teljesen más étrenden kénytelenek élni, míg mondjuk a sivatagi népek vagy a mediterrán vidéken élők. Ez itt a Közép-Európában, ezen az éghajlaton azért megszokott borulni, hogy nem feltétlenül az éghajlatnak megfelelően táplálkozom. Az alkat összességében azt is meg fogja határozni, hogy nekem az adottságaim, amilyen fizikummal, gondolkodásmóddal, hajlamokkal, munkakörnyezettel, éghajlati adottságokon élve, mondjuk egy nyers vegán étrend az egyensúly felé fog elvinni, és egészségesebb leszek tőle, vagy az egyensúlytalanság felé fog elvinni, és panaszom lesz tőle, vagy esetleg a húst-hússal való étkezés lesz az alkatomnak megfelelő és kívánatos, vagy az pont az egyensúlytalanság felé fog eltolni, és lesz, ami
panaszt fog kiváltani, ugyanis, hogyha nem az alkatomnak megfelelően fogok étkezni, akkor bizony vagy valamilyen elvakult ideológia révén egy nem nekem megfelelő étrendet erőltetek, akkor bizony hiánybetegségek tudnak kialakulni, lehet következménye kóros lesoványodása, a rossz diétának vagy hibás étrendnek lehet kóros elhízása, a következmény, lehetnek visszatérő, rendszeresen előforduló betegségeim egy helytelen étrend hatására, bármilyen egyéb betegség kialakulhat egy helytelen étrend következtében, és bizony a halál is bekövetkezhet. Ugye ez egy kedvenc dia, ez gyakran visszatér, hogy van-e mindentvívő gyógymód, és akkor ez egy felkínált kérdés lenne, hogy önök mit gondolnak, hogy van-e mindentvívő gyógymód, van-e olyan gyógymód, ami minden betegséget képes meggyógyítani, mindenkinek egyöntetően jó, mindenkinek az üdvösséget fogja szolgálni, és ugye a válasz rá az, hogy nincs. Nincs ilyen mindentvívő gyógymód. Ez azért fontos, mert ilyen diéta sem létezik, tehát nem lesz egy olyan mindenki számára követendő, követhető étrend vagy táplálkozási forma, ami mindenkit egyöntetően az egyensúlyi állapot felé, az egészség felé fog eltolni, és ebbe az előbb részben említett faktorok, mint például a léghajlat is szerepet fog játszani. De miért nincs egy ilyen étrend, ami mindenkinek jó lenne? Azért nincs ilyen étrend, mert alkatokról önálló, egyedülálló személyekről, személyiségekről beszélünk, kinek a saját útját kellene követni. Ennek kapcsán fontos átbeszélni azt, hogy mit jelent a valódi gyógyulás. Induljunk onnan, hogy van egyfajta betegségünk, tüneteim vannak, valamiféle tettet kezdek el végrehajtani. Ez lehet akár gyógyszer, lehet terápia, lehet étrendi változtatás, vagy bármilyen pszichológiai technika. A tett hatására, ha elindulnak változások, akkor annak lesznek szubjektív és objektív jelei. A tett végeztével, abbahagyva a kezelés, gyógyszert, terápiát, ha ezt meg tudom tenni, hogy abbahagyom a gyógyszer, terápiát és egyéb kezeléseket, akkor az egészség az marad. Ugye a valódi gyógyulás az ezt jelenti, hogy van egy A állapot, teszek magammal valamit, és a B állapot az egy kialakult egészség, aminek tartósnak kell lennie. Ugye a legtöbb technika, amit csinálunk, az nem ezt a célt szolgálja, és itt egy fontos kitételt majd fogok tenni a saját egészségbetegség és gyógykezelés felfogását illetően, hogy abszolút nem vagyok gyógyszerellenes vagy oltásellenes, nagyon sok komplementer technikát használok a rendelőben, de azért is került fel a tettek közé a gyógyszer, mert hogyha másnak, vagy az illetőnek nem érhető el más terápia, csak gyógyszer, ami adott esetben nem oki terápia annál az adott betegségnél, hanem lassítja a betegségnek az előremenetelét, akkor ez egy kívánatos és jó hatás, hiszen inzulin nélkül a cukorbetegség az egy végzetes betegség volt, és pillanatok alatt el tudta vinni az illetőt. Vagy egy magas vérnyomás betegség megfelelő gyógyszeres kezelés nélkül azért gyorsan az illető végét, illetve az életének a végét jelentheti. Ha nincs más, akkor gyógyszert kell szedni, és bizony azzal meg kell próbálni olyan mértékben lassítani a betegség tüneteknek az előremenetelét, amennyire csak lehet. De ha van egyéb lehetőség, akkor ezt a valódi gyógyulás témáját meg kéne próbálni megközelíteni. A másik kedvenc ábra, amit majd az étrendnél is föl tudunk használni, ez az ábra lesz. Amit mindenképpen tudni kell az ábráról, hogy van egy 100%-os túlidealizált egészségi állapot, ami senki számára nem lesz elérhető, ugyanis nem lehetünk 100%-ban egészségesek, mert emberek vagyunk, két lábon járunk, ilyen-olyan kisebb panaszaink vannak és lesznek, ugyanakkor van egy fönti vízszintes szakasz, ami az egészség, harmónia, vagy adott esetben a tünetmentességnek a szakasza is, és ezen a szakaszon belül ingázva, ugye a kis gömböcök az alkatot vagy a szemét jelentik, ingázva én egy teljesen kielégítő, előremutató és környezetet formáló egészséges életet élhetek. Adott esetben semmiféle gyógyszert nem szedek, és lehet, hogy nincs is tünetem. Amikor a lejtő széléhez érek, a legfelső rész az úgynevezett akut betegség, ami ugye legtöbbször nátha influenza fölfázás formájában jelentkezik, hirtelen keletkezik, durva tünetei vannak, nagyon megkínozza az illetőt, emiatt a megkínzottság révén legtöbbször elszaladunk orvoshoz, és akkor ő valamiféle terápiát csinál.
Lázzal jár általában ez a betegség, és a saját jellegzetessége révén vagy meggyógyul magától. Ugye viccesen szoktuk azt mondani, hogy a náthával nem nagyon érdemes foglalkozni, mert ha kezelem, akkor 1 hét, ha nem kezelem, akkor 7 nap. Ez azért nem teljesen így van, és adott esetben láthatunk magunk körül olyan gyógyulásokat, hogy bizonyos kiegészítő technikákat használva, vagy komplementer, vagy alternatív technikákat használva, az az 1 hetes betegséggel töltött időszak 1-2 napra lerövidíthető. Vagy ha ügyes vagyok és jó technikát használok, akkor az indulási tüneteknél elkezdve alkalmazva a technikát, ki sem fejlődik maga a betegség, hanem az első tüneteknél leáll, és gyakorlatilag visszakerülök erre a felső szakaszra. Az akut betegségnek a másik jellegzetessége túl azon, hogy magától képes meggyógyulni, hogyha nem sikerül megállítani, vagy nem sikerül meggyógyítani, akkor idővel krónikus formában rögzülhet, ugye ezt hívjuk úgy magyarul, hogy idült betegség, krónikus formában rögzülhet, nincsenek látványos tünetei, nem nagyon kínozza meg az illetőt, hozzászoktam a betegség tüneteimhez, rendelőben nagyon gyakran tapasztalom azt, hogy megkérdezve az illetőt, hogy milyen panaszok, milyen problémák vannak, az illető mondja, hát köszöni szépen, jól van. Jó, de hát akkor miért tetszett jönni, miért találkozunk, milyen gyógyszereket tetszik szedni? Ja, szedem a köszvényre, szedem a cukorgyógyszert, szedem a vérnyomás gyógyszert, nem nagyon vannak a betegségnek tünetei, vagy a gyógyszerek mellett nincsenek tünetei. A krónikus betegségre az a jellemző, hogy magától nem gyógyul meg, hanem szépen apránként az idő előre haladtával egyre rosszabb és rosszabb állapotba kerülök, majd vagy a betegség révén, vagy egyébként is az élet vége következik. Ugye ezek azok a betegségek, amelyeket tudunk, vagy akár az akut betegséget is tudjuk a gyógyszeres terápiával lassítani, ami adott esetben kívánatos lehet, hogy ne egy viharosan végbe menő folyamat legyen, hanem elhúzódóbbá teszem, szedem rá a gyógyszereket, és aztán szépen apránként súlyosbodik. Ami fontos ebből a szakaszból, vagy ebből az ábrából, hogy ez maga a megbetegedésnek a stádiuma, illetve a folyamata, ezzel ellentétesen lesz a gyógyulás, és bizonyos technikákkal, legtöbbször a tradicionális, az egész egyénre ható technikákkal a krónikus szakaszban lévő emberkét is szépen tudom visszalökni a lejtőn, és ha jól csinálok mindent, akkor előbb-utóbb visszaérhetek ebbe az egyensúlyi szakaszba, ahol megszűnnek a tünetek, vagy kedvezőbbé válik az illető állapota. Amikor fölértem a felső platóra, és jól érzem magam, akkor itt általában nem szoktunk a terápiákkal megállni, hanem a stabilizálás véget addig végezzük, amíg egy kielégítő, jó, stabil állapotban nem sikerült az illetőt hozni, ugyanis az is látszik az ábrán, hogy minél inkább a túlidealizált 100%-os egészségi állapothoz közel helyezkedek el, annál nagyobb terhelést vagyok képes elviselni, annélkül, hogy valamiféle komolyabb tünetem jelentkezne. Természetesen a gyógyulás után az illetőnek felelőssége is az, hogy valahogy próbálja meg meghatározni magának azt, hogy mikor kezdek a lejtő széle felé sodródni, hogy tudjak olyan technikákat végezni, vagy tudjak olyan nyugalmi helyzetbe vonulni, ahol ez a stabilizálódás vagy regeneráció végbe tud menni, és megakadályozom azt, hogy egy újabb betegség felüsse a fejét. Amit kell még látni az ábrából, hogy ha visszalököttem az illetőt a lejtőn fölfelé, és megszűntek a tünetek, a szószoros értelmében ott is tünetmentessé válik az illető, de úgy válik tünetmentessé, hogy közben nem szed adott esetben gyógyszert. Ugye ez a kétfajta tünetmentesség az egy merőben eltér egymástól, és azt hiszem, hogy érthető, hogy mi a kettő között a különbség. Adott esetben étrendi változtatással majd látni fogjuk, hogy a tapasztalataink alapján milyen betegségeknél el lehet ezt gyakorlatilag érni, hogy egy krónikus szakaszban lévő ekcéma vagy asztma étrendi változtatás hatására szépen elkezd megszűnni, és gyógyszer nélkül nem ad tünetet. Ugye tünetmentessé vált. Amikor, ne adj Isten, újra kiújul a betegség, akkor szkeptikus vagy jó vagy rossz indulatú kollégák mondják, hogy mondtam én, hogy vissza fog térni, újra kialakult, tudtam én, hogy csak tünetmentessé válik. Igen, mert az illető az egyensúlyi szakaszból kikerülve az alkatának megfelelő módon valószínű hasonló tüneteket, hasonló panaszokat fog mutatni, mint korábban.
És ami nagyon fontos, hogy itt megint az alkatról beszélünk, az alkat egyensúlyban van, egyensúlytalan helyzetben van, egyensúlyban többé-kevésbé nincsenek tünetek, vagy minimális, élhető emberlétből fakadó tüneteink vannak. Amikor egyensúlytalan állapotban vagyok, akkor pedig a betegségem, amit az alkatom lehetővé tesz betegség, azoknak a tünetei kerülnek előtérbe. És ha én nem vigyázok erre a felső egyensúlyi szakaszomra, tehát folyamatosan olyan tevékenységet végzek, és ez bármi lehet, olyan a munkám, olyan az életritmusom, olyan az alvási szokásom, olyan az étkezési szokásom, olyan környezetben élek, ami engem az egyensúlytalanság felé tol, akkor előbb-utóbb egyensúlytalan állapotba kerülhetek. Ha viszont olyan tevékenységeket végzek, amiben az előbb felsoroltak mind beletartozhatnak, akkor maradok ebben az egyensúlyi szakaszban, és többé-kevésbé kielégítő és jó életet tudok élni. De mindez hogyan van kapcsolatban az étrenddel? Ugye egyrészt az emberi test felépítéséből most annyit emelnék ki, hogy nem csak a fizikai test léte és megléte a fontos, az egy nagyon fontos valami, hiszen ebben a testben tudunk, vagy a fizikai testünk révén tudunk hatni a környezetünkre, de vannak érzelmeink és vannak gondolataink, és ez a három rész, természetesen vannak gondolatok feletti részek is, amikkel most nem nagyon törődnénk, de ez a három rész, mint test, érzelmek, gondolatok, vagy test, lélek, szellem, vagy fizikai test, asztráltest, mentáltest, ezek mint a fogaskerék úgy kapcsolódnak egymásba, és egyiknek a léte meghatározza a másiknak a létét, és ahogy a testemmel bánok, az bizony kihatással lesz az érzelmeimre és a gondolataimra, és fordítva is, amilyen érzelmi beállítottsággal rendelkezem, az a gondolataimat és a testi funkcióimat is adott esetben befolyásolhatják, és a gondolatokról ugyanez elmondható. A testnek vannak kívánalmai, ugye a testnek az egyik legfontosabb és eszenciálisabb őrző-védő, takarító brigádja az immunrendszer, de a testemet megfelelően tisztán kell tartanom, mint bármit a környezetemben. A testemet védenem kell a külső hatásoktól, adott esetben a belső hatásoktól is kell védenem. A testemnek bizony pihenést kell adni, hogy fel tudjon töltődni. A testemet is edzenem kell, mint ugyanúgy, hogy az elmémet is. A testemnek szüksége van napfényre is, és a testemnek szüksége van valamiféle üzemanyagra, amit összefoglaló néven étkezésnek fogunk nevezni, és innentől kezdve látni fogom, hogy egy étkezés befolyásolhatja a másik két területet is. Amit még ebből kiemelnék, túl azon, hogy mint korábban említettem, ez a három rész, test, érzelmek, gondolatok szoros kapcsolatban vannak egymással, de a testi működés plusz az érzelmi hangoltság és a hozzátartozó gondolatiságom az összességében a magatartásomat fogja meghatározni. És akkor nézzük az étkezést. Kicsit kitágítva az étkezés fogalmát, én ide tettem a levegőt, ugyanis az egyik legfontosabb tápanyaga az emberi szervezet számára az oxigén, és ugye 4 perc levegő nélkül, vagy 4 perc oxigén nélkül azért súlyos következményeket von maga után. Így beszélnünk kell arról, vagy legalábbis említés szintjén meg kell említeni, hogy a légző gyakorlatok és a helyes légzéssel azért nagyon sok mindent befolyásolni lehet az emberi testtel kapcsolatban. Gondoljunk egy egyszerű dologra, hogy ugye a savasság, rugosság témaköre nagyon-nagyon kedvelt, újra fölkapott téma, és hogy el vagyunk savasodva, vagy el vagyunk rugosodva, ezt azért körbe lehetne járni, ha majd lesz rá idő, akkor egy picit beszélgetünk erről is. A vérnek a pH-ja nagyon-nagyon szigorúan szabályozott. Ha én elkezdenék most lihegni, vagy bármelyikünk elkezdene lihegni, és befolyásolnánk a vérnek a pH-ját, pusztán a légvétellel, akkor el tudnánk tolni olyan irányba, hogy itt összeesnénk és elájulnánk. És ez azért következik be, mert a vérnek a pH-ja olyan mértékben változik, és olyan irányba tolódik, amilyenben nem kellene. Légzésnek nagyon-nagyon-nagyon fontos szerepe van. Folyadékfogyasztás, ugye pár nap folyadék nélkül életveszélyes állapotot tud az embernél előidézni, és itt akkor fölmerül az üdítő, cukros üdítők és a tiszta víz kapcsolata, hogy melyiket érdemes akkor fogyasztani. És ugye harmadik az effektív étkezés, ahol ugye tudatos felkészülés után maximum 40 napig lehet étel nélkül bírni. Utána azért komoly életveszélye, felkészülés nélkül hamarabb is, felkészülés után, 40. nap után komoly életveszélyes állapotba kerülhet az ember.
Ezeket mind tudjuk, hogy benzines autóba gázolajat, ha töltök, akkor óriási hibát vétek, és tönkre mehet a motor, illetve az autónak a hajtórendszere. Akkor ezt magamnál, hogy milyen ételt fogyasztok, ez miért sarkalatos kérdésból. Einsteint már korábban említettem, hogy említeni fogom. Ugye ő azt mondta, hogy a Földdel akkor tennénk a legjobbat, hogyha mindenki vegetáriánus étrendet térne át. Nekem szegény eszkimók mindig eszembe jutnak, hogy ők azért ezt nehezen tudnák megvalósítani. Az éghajlat és a lakókörnyezet befolyásolja azt, hogy mi az, ami elérhető számomra. Erre egy volt barátom, vagy volt kollégám mondta azt, hogy de ha kinyitom a hűtőajtót, az nem egyenlő a közvetlen éghajlati és egyéb környezettel, belenézve a hűtőbe csak az van benne, ami, és akkor megvonom a vállamat, hogy nekem ez az elérhető. Ez más, mint hogy valaki az északi sarkon, déli sarkon vagy a sivatagban él. Az ételnél egy újabb elgondolkodtató saját eset, hogyha nem megfelelő forrásból vásárolt csirkehúst adok a kutyának, akkor ő ekcémás lesz tőle és kihullik a szőre, akkor nekem azt a csirkehúst miért kellene, vagy miért jó elfogyasztani. Van egy kedves történet az afrikai törzssel kapcsolatban, hogy ez most városi legenda, vagy nem, azt nem tudom minden esetre. Ismerik ezt a történetet, hogy az afrikai törzs részben abból tartja fenn magát, hogy a civilizált világnak a vadászait vadásztatják a szavannákon, és az egyik vadász megsebesít egy állatot, amit napokon keresztül követnek a véres nyomot. Az európai vagy az amerikait a trófea érdekli, a helyieknek meg szokott maradni a hús, hiszen az a közösségnek az életben maradását szolgálhatja. És akkor napok múltával megtalálják a nyomon keresztül az elhullott vadat, de még olyan állapotban, hogy fogyasztható lenne. A vadász elviszi a trófeát, felajánlja a húst az afrikai törzsnek, és ők azt mondják, hogy köszönjük szépen, de nem. És teljesen elcsodálkozik, ugyanis tudja azt, hogy ez a húsmennyiség mennyi időre biztosítaná a közösségnek a túlélését, és megkérdezi, hogy miért nem fogyasztják el. És az volt rá a válasz, hogy az az állat, ami ilyen kinkeserves körülmények között napokon keresztül múlt ki, annak a húsát ők nem fogják elfogyasztani. Gondolatot ébreszthet, ha városi legenda akkor is, ha igaz történet akkor is. Egy-két kép, nyugodtan ki lehetne takarni a címkézett dolgokat, a cukortartalom és az egyéb anyagtartalom a kérdéses, illetve a fontos. Ez nem egy túl biztonságos és barátságos kép a hosszú távra előre gondolva. Ez jó pár évvel ezelőtt, 12-3 évvel ezelőtt az Egyesült Államokban készült, akkor számomra, meg számunkra érdekességként mutatkozott egy ilyen termetű, alkatú ember, most már Európában, Magyarországon is mindennapos a látvány, és ott a háttérben is egy hölgy, aki kettőt tesz ki. És tapasztalat az volt, hogy a szemmel láthatóan junk foodnak nevezett, szemétkajának nevezett ételt tömve magába kínál, hogy de nyugodtan megehetem, hiszen zsírmentes, és fat free, és akkor eszem, és akkor fat free. Biztos valami más lehet az oka annak, hogy én így nézek ki. Természetesen vannak olyan emberek, akiknek komoly anyagcserebetegségük van, és nem tehetnek arról, hogy így néznek ki. A nagy átlag általában nem ebbe a kategóriába tartozik, és megfelelő étkezéssel, testedzéssel, kortól függetlenül azért más állapotba lehet kerülni. Egy nagyon fontos megállapítás, hogy az életmód előrébb való, mint a genetikai hajlam. Kár a genetikát arra felhasználni, hogy a saját tehetetlenségemet kendőzzem vele, és magyarázzam azt, hogy de én örököltem ezt vagy azt a gént, és itt van a bizonyíték, hogy nekem ebben a betegségben szenvedni kell. Főként daganatos betegeknek szánt könyvből származnak a kiragadott példák, úgyhogy azért a Rákutatási Világalap azért daganatos betegség kapcsán beszél ezekről, de az étrenddel azért a daganatos betegségek 40%-a megfelelő étrenddel megelőzhető lenne, ez egy 2007-es kutatás. Van egy másik vizsgálat, ahol az életmódváltoztatást folytatók között, érdemes a mondatot végigolvasni, hogy 12 évig 11 EU országban
12 évig, tehát nem egy asamara ütök és akkor valamilyen adatot mondok, 12 évig 11 országban a vizsgálat ideje alatt az életmódváltoztatást folytatók között 60%-kal csökkent a rákkal összefüggő halálozások száma. És ez azért komolyan elgondolkodtató. 11 évig 20 000 embert követtek, és elsőprő bizonyítékot találtak arra, hogy az étrend, dohányzás, testmozgás és egyéb magatartásbeli tényezők befolyásolják az egészségi állapotot. Hogy érdemes ebben az irányban gondolkodni. Étrend, dohányzás, testmozgás, magatartásbeli tényezők, sőt, örökbefogadásos vizsgálatokkal bizonyították azt, hogy oda-vissza tud működni a dolog, hiába van ott az öröklött betegségnek a génje a szervezetben, a családi közeg meghatározza azt, hogy az a gén kifejeződésre jut, és lesz magas vérnyomás, a cukorbetegség és egyéb betegsége az illetőnek, vagy nem. És fordítva is működik, hogyha nem örököltem azt a gént, ami a cukorbetegségért, magas vérnyomásért vagy egyéb betegségekért felelős, de olyan közegben élek, ahol felmenőkre visszavezethetően az életmód miatt ezek a betegségek előfordultak, akkor kimutatható, hogy sokkal nagyobb esélye van az illetőnek ezeket a betegségeket összeszedni, mint genetikai háttérrel együtt. Ugye családi elmondatokra mindig föl szoktam hívni a figyelmeket, ezek az új feltartós, édes kisfiam, édes kislányom, jegyeznek jól, és akkor hangzik el az élet savaborsa eszenciája. Ezeket érdemes felülvizsgálni, ezek lehetnek idejét múlt, de valaha nagyon-nagyon hasznos gondolatok, ami 2016-ban, 2017-ben nem feltétlenül az illető egészségét szolgálják, ott élnek bennünk, mert anyukától, apukától, nagymamától, nagypapától, tekintély személytől hallottam, és azt szerint kell élnem az életet, mert ugye gyerekként ezt elfogadtam, aztán nem volt annyi eszem, hogy felülbíráljam ezeket a kijelentéseket. Itt erről nagyon-nagyon hosszasan lehetne beszélni, hogy nem ártó szándékkal kapjuk ezeket a mondatokat, hanem jegyezd meg kisfiam, hogy az utolsó falatot is meg kell enni a tányérról. Ez a háború ideje alatt lehet, hogy az illető túlélését vagy jobb létét szolgálta. Most 2016-ban hál' Istennek nincs jelentősége ennek a mondatnak, mert minden sarkon lesz egy közért. És ha meg kell enni az utolsó falatot, az előbb-utóbb ehhez fog vezetni. Nem csak betegségeket örökölhetek génekkel, hanem utánzás révén, ugye az ember is egy emlős állat, tehát ebbe a kategóriába tartozunk, utánzás révén és az emlősök utánzás révén a környezetüktől sajátítanak el dolgokat. Öröklök valamit, és aztán megtanulom, hogy anyuka, apuka, nagymama, nagypapa, tanárnéni, tanárbácsi és a tekintély személyek hogyan reagálnak bizonyos dolgokra, és ez vagy egészséges, az egészség felé mutat, vagy a betegségek felé tudnak elvinni. Nagyon markáns vizsgálat volt a Dean Ornish doktornak a vizsgálata, ahol elég nagy számú prostatarákban szenvedő férfiakat vizsgáltak, ahol a társaság egyik fele semmit nem csinált magával, se műtét, se kórházi kezelés, se kemoterápia, se sugár, semmi. A másik társaság meg csak a doktornak az életmódváltoztatását csinálta meghatározott időn keresztül, és a végeredmény az lett, hogy azok, akik az életmódváltoztatást csinálták, amiben az étrend is benne van, a prostata 500 génjének a működését változtatta meg az életmód. És ezt tudták detektálni. Viccesen azt szoktuk mondani, hogy a genetika betölti a fegyvert, az életmód meg vagy meghúzza a ravaszt, vagy nem. És akkor két kedvenc könyvet hagy ajánljak. Az egyik az egy doktor által írt, dr. David Servan-Schreiber, ő emlékeim szerint egy francia származású pszichiáter kolléga volt, aki írta ezt a könyvet, Rá kellene egy új életmód. Nagyon-nagyon-nagyon sok neves hivatkozással ellátva, az ő könyvéből származnak az előbbi kiragadott példák. A betegséghez pszichológiai hozzáállást is találunk benne, illetve egy nagyon jól kezelhető, nagyon jó útmutatást adó általános étrendváltoztatást propagál. A másik kedvenc könyvem, ez jóval korábban jelent meg a 90-es évek végén, Rüdiger Dahlke, lehet, hogy az ő neve sokak számára ismerős, Holisztikus táplálkozás révén, a Holisztikus táplálkozás című könyve, ugye a betegség lelki tartalmaival, mint pszichológus foglalkozik,
A könyvében az az érdekes, hogy egy csomó táplálkozási formát végigvesz. Ugye volt miből válogatni a több száz fajtából. Mindegyiknél nagyon-nagyon lelkesen mondja, hogy emberek, de jó, csináljuk ezt, mert azért jó, és aztán elmondja a kritikát is, hogy szerintem miért nem jó az, hogy az anatómiát, élettant, kórélettant figyelembe véve miért nem lehet jó az a táplálkozási forma mindenkinek. Ez inkább arra világítana rá, hogy nincs egy követendő séma, ami mindenkinek jó lesz. Jogos a kérdés, hogy de minek ez a nagy felhajtás, és miért diétázak egyáltalán. Alaphozzáállás az én részemről az, hogy mindenki mindent tehet, egészen addig, amíg nincsen valamiféle testi panasza. Tehát nem feltétlenül kell diétázni, és nem erről szól ez az előadás, hogy akkor gyerünk és mindenki diétázon. Ha jól vagyok, és tartósan jól vagyok, és panaszmentes vagyok, akkor nem kell diétáznom, de ha van valamiféle panaszom, akkor érdemes. Tévedések az étkezéssel, diétával kapcsolatban, hogy ez egyik legáltalánosabb, ami napjában elhangzik a rendelőben, hogy de hát megehetem azt, amit megkívánok, hiszen a szervezetem tudja, hogy mire van szüksége. Ugye ezt szerintem önök is ismerik, lehet, hogy szokták mondogatni. Ugyanakkor egy beteg testnek lehetnek beteg kívánalmai. És nem biztos, hogy hallgathatok a beteg testemnek a súgására és a bent lévő kis ördögre. Nagyon emlékszem erre a próbára, gyerekkoromban szerettem a szörpöket, és elég rendszeresen ittam belőle, és egyszer csak jött egy gondolat, hogy na mi van, ha nem. És kíváncsi vagyok arra, hogy az a valaki, aki én vagyok, de ott valamiféle interakció van azzal a belsővel, valahol milyen trükköket próbál bevetni annak érdekében, hogy de az a napi szörpadag az meg legyen, és hát elég rafinált tud lenni az a valaki odabent, és nem biztos, hogy jót súg annak érdekében, hogy az ő kívánsága tudjon teljesülni. Bármilyen más szakmát említhettem volna, nem kipécézése a kollégáknak, de nagyon gyakori, hogy az onkológián, vagy a sebészem, vagy a valaki, nevezzük inkább valakinek, a valaki azt mondta, hogy mindent tehetek, ami jól esik, és a betegségemnek az étrendemhez semmi köze nincsen, és nem kell diétát tartsak. Erre meg azt tudnám mondani, amit egy kollégától loptam mondat, hogy cipőt a cipőboltból vegyek. Ugye mi ennek az értelme, hogy attól kérjek diétás tanácsot, aki ért hozzá. Nem biztos, hogy meg tudom mondani, hogy mekkorát kell metszeni ahhoz, hogy biztonsággal eltávolításra kerüljön az a korság. Nem is mondom meg, hogy mekkorát kell metszeni. Ugyanakkor lehet, hogy meg tudom mondani, hogy annál a korságnál esetleg milyen étrendet érdemes követni. Tehát cipőt a cipőboltból, attól kérek tanácsot, aki ért hozzá, de hát ki ért hozzá? Ugye jogos kérdés, Magyarországon mindenki ért hozzá. Ugye erről beszéltünk, de beszélni fogunk részletesebben, hogy akkor kitől lehet tanácsot kérni. Miért diétázzak, mikor diétázzak, ha tünetem van és szeretnék ilyen módon megszabadulni a tünetemtől. És vannak egyéb kérdések, amik fölmerülnek, hogy milyen diétát kövessek, miért a diétát válasszam egyáltalán, mint lehetőséget. Nagyon gyakori, hogy diétáztam, már semmilyen hatása nem volt, akkor most minek választom ezt a formát, miért lenne most jó, meddig diétázzak egyáltalán, abba hagyhatom-e valamikor, nézzük sorra őket, miért a diéta. A légzés után a folyadék és az étel az, ami leginkább életben tartja a testet, ezért érdemes ezzel foglalkozni, hiszen ez egy főbeviteli forrása a szervezetnek. Föl szokott merülni problémaként, nem tudom, hogy ki kellett érjek, hogy de hát vannak jógik, akik így, meg úgy, meg nem esznek, meg annyit nem esznek. Ha én szívemre teszem a kezemet, akkor én fényévekre vagyok attól a felkészültségi állapottól, mint egy Tibetben évtizedek óta, vagy kiterjesztve életeken keresztül meditáló jógi. Ha fényévekre vagyok tőle, akkor nem biztos, hogy az az életforma számomra követhető lesz. Az elmúlt 10 évben miért a diéta? Ugye az első kérdés, azért a diéta, vagy szerintem azért a diéta, mert az elmúlt 10 évben nálam a rendelőben alig fordult meg olyan paciens, akinél ne ez merült fel, volna fel elsőként, hogy az ő betegségére ez egy jó megoldás lenne. Másként megfogalmazva, alig-alig van olyan betegség, ahol ne várhatnánk egy étrendváltoztatástól jótékony hatást. A diéta mellett szól, hogy relatíve olcsó, pláne, hogyha nem rohanok el azonnal a bioboltba és veszek horroráron
nem tudom micsodát, nem feltétlenül jár többletköltséggel a diétázás, ez is egy tévhit szokott lenni, azért nem diétázok, mert többe fog kerülni. Akit szedett már tartósan gyógyszert, az pontosan tudja, hogy akár havonta mennyi pénzt tud patikában otthagyni. Átfogó hatása lehet egy jól megválasztott étrendnek, a korábban említett ábra és elképzelés révén, és az egyik kedvenc érvem egy abbahagyható diétánál, hogy átlagosan itt töltött körülbelül 800-900 hónapból 10-20 hónapot étrendre fordítani, hogy nekem a tünetem változzon és akár ad abszurdum megszűnjön, az nevetséges. Tehát a 800-900 hónap azzal a 11 néhány hónappal vagy 20 hónappal nem összemérhető. Nem összemérhető. De nagyon fontos tudni, hogy a diéta kezdetben csak vastagon aláhúzva diéta. Terápia akkor lesz belőle, hogyha betartják. Itt azért meg szokott bukni a változás. De ugye kitől kérjek diétás tanácsot? Az első és legfontosabb, hogy csak is olyan szakembertől, és akkor az utolsó is benne van, hogy csak is olyan szakembertől, aki a panaszomnál lát fantáziát abban, hogy az én panaszom étrendi változtatástól megszűnhet. Ugye ez a cipőt a cipőboltból kérdése. Lehetőleg személyre szabottan ad tanácsot, nagyon sokan a kórházban kapunk kolitiszes étrendet, epés étrendet, ekcémás étrendet, ilyen étrendet, olyan étrendet, és csinálom, de mégis vannak tüneteim. Ha nem csinálnám, valószínűleg több tünetem lenne, hiszen nem véletlenül vannak azok a diéták, és azok is fontosak, de ezen lehet tovább és túllépni, és lehet még kevésbé tünetmentesen élni. Olyantól kérjek tanácsot, aki nem azt mondja, hogy az ő verziója az egyetlen és üdvözítő és járható út, és minden panasztól megszabadít, tehát nem elvakultan követ irányzatot. Van ilyen irányú végzettsége, és plusz, ami azt jelenti, hogy ugye vannak a dietetikus szakemberek, akik ezt tanulják az egyetemen x éven keresztül, hogy hogyan kell és milyen betegségben milyen étrendi formát követni. De a plusz az azt jelenti, hogy van egyéb ráképzettség is adott esetben, és van tapasztalata, és nem elvakultan követ egy irányzatot, mert nem, ezt nehéz kimondani, meg furcsa kimondani, de majd látni fogjuk, azért nem minden teljes mértékben úgy van, ahogy azt feltétlenül az egyetemen tanítják, és vannak olyan faktorok, amikkel például én személy szerint a rendelőben nem tudok mit kezdeni, erre több dia lesz. Ez például a laktóz és a tejfehérje kérdése, hogy valakit letiltanak egy vizsgálat révén a laktózfogyasztásról, vagy laktázenzimet javasolnak neki rosszabb esetben, de nem mondják, hogy a tejet úgy unblock érdemes lenne kerülni. Azért, mert a tananyagban ez van benne, hogy vagy laktóz, vagy tejfehérje. A gyakorlat meg azt fogja mutatni, hogy ha valamelyik összetevővel zavar derült ki, akkor jobb az egészet úgy, ahogy van. Még ha átmenetileg is kiiktatni az étrendből, és akkor igazán lehetnek változások. De erről fogunk még majd beszélni. Tehát így érdemes diétás tanács után kutatni. Mindig vannak divatirányzatok, mindig lehet könyveket kapni. Józan ésszel mérlegelve, ebben a közegben, ezen az éghajlaton, az én koromban, az én alkatomnak megfelelően, a betegségemmel úgy passzol le az, amit a könyvben olvastam, és hogyha nagyon-nagyon hajmeresztő, még akkor is lehet, hogy megér egy próbát, aztán majd látjuk, hogy mik lesznek azok az elvek, ami mentén érdemes tovább menni, mik azok a változások, amelyek azt mutatják, hogy jó a diéta, amit csinálok. A leggyakoribb hibák, és ezzel is nagyon gyakran találkozom, hogy úgy jön az illető adott esetben hozzám rendelésre, hogy én már túl vagyok, hiper-szuper masinával 600 élelmiszert, 700-at, 200-at, 300-at, teljesen mindegy, 600 élelmiszert végigvizsgáltat, gyönyörűen kidobott 20-30-100 darab étel összetevőt, amit, és akkor halkan mondja az illető, ki kéne hagyjak az étrendből. Betarthatatlan. Ugye ez teljesen egyértelmű, hogy akkor az ellert is, a mogyorót is, a nem tudom mit, de azt a búzát nem, meg akkor a kemény sajtot igen, de csak ezt a típust, azt a kefírt nem, de a joghurtot nem, szerintem nem betartható a mai, nincs létjogosultsága. A másik óriási probléma, hogy ha több élelmiszert kell kihagyni, nincs rangsorolás a kihagyandó élelmiszerek között, nincs elmondva adott esetben a páciensnek, hogy ez vagy az extrém fontos, arra minden körülmények között nagyon figyelni, a többi a gyorsabb változás érdekében átmenetileg kerülendő, mert van bele zavar, vagy van kimutatott zavar. A rangsorolás hiánya miatt ugye elsikkad a lényeg, és akkor a 20-as, 60-as listából
kedvés lehetőség és indíték hiányában most kihagytam ezt, most kihagytam azt, és egy kaotikus, nem működő valamivé fog fajulni a dolog. Nagyon-nagyon-nagyon-nagyon frusztráló számomra, hogyha a tehéntej valamelyik összetevőjével zavar derül ki, akkor a tej összességében a tehéntej nem kerül kivonásra, hanem el is hangzik, hogy vajat lehet enni, de kefírt nem. Kemény sajtot lehet enni, de lágyat nem. Joghurtot lehet enni, de nem tudom mit, a tejszínt nem. És akkor miért várunk változást? A sikertelenségek, a hivatalos forrásból származó sikertelenségek hátterében legtöbbször ez áll, hogy én értem, hogy a kolléga, és ezt én nagyon gyakran láttam, mondjuk gyerekosztályon, hogy anyuka húzza tünetekkel a kislányát, kisfiát, hogy valószínűleg a tejtermékkel zavar van, megterhelik, elvégzik mondjuk a laktóz terheléses tesztet, kisgyereknek tüneteiben mindent produkál, lufi méretűre puffad a hasa, többször összecsinálja magát a kórházban, hasmenés, a teszt viszont nem mutatja azt az értéket, ami alapján azt lehetne mondani, hogy laktózérzékeny. És itt megáll a történet. És ez nem feltétlenül a kórházban dolgozó kollégának a hibája, vagy ne adj Isten, kimutatásra kerül a laktóz, ha megcsinálják a tejfehérjére való vértesztet, akkor az nem mutat semmit, és akkor megint ott vagyunk, ahol a part szakad, laktózmentesen lehet étkezni, vagy laktázenzimet lehet enni mellé. És semmi változás nem történik, vagy csak minimális. Vagy fordítva, ilyen is volt, tejfehérjét kimutatta a vérteszt, a kutya nem mondta a családnak, hogy de a laktózra is figyelni kéne. Ja, azt nem mutatta ki a vizsgálat, pedig volt teszt rá. Az evidence-based, tehát a bizonyítékokon alapuló orvoslás agyával értem, hogy oké, ott a bizonyíték, laktózra van, tejfehérjére nincs. A gyakorlat viszont azt mutatja, hogy az ilyen esetek nagyon nagy részében, szinte mondhatnám azt, hogy aki így kerül a rendelőbe tejjel kapcsolatos zavar miatt, szinte kivétel nélkül 100%-ban egy teljes tej megvonás és alkatrészének a megvonásának a hatására markáns, pozitív irányú változás történik. És akkor egyeztesse össze az ember az evidence bizonyítékokon alapuló orvoslást, meg a gyakorlatot. Akkor inkább a gyakorlat mellett szavazok.